Sziasztok! Utoljára nagyjából 4 évvel ezelőtt járt nálam a Musician Audio Draco DAC-ja. Meg kell mondanom, hogy akkoriban nem nyűgözött le különösebben. Félreértés ne essék, egyáltalán nem volt rossz DAC, egyszerűen csak nem éreztem akkora előrelépésnek a korabeli csúcskategóriás DAC csipekkel szerelt SMS-el készülékekhez képest, amekkora különbség az árcédulán látszódott. Különösen a magas tartományt éreztem egy kicsit visszafogottnak a részletezettség szempontjából. Gyorsan ugorjunk előre 4 évet, az Aoshide Audio jóvoltából most itt van nálam a Musician Audio Delphinus, amely nem csak közel 100 000 forinttal olcsóbb a Draco-nál, hanem még egy kifejezetten igényes alumínium távirányítót is adnak hozzá, ami annak idején a Draco mellől bizony hiányzott. A kérdés pedig ma nagyon egyszerű, vajon mire képes a Musician Audio új, belépőszintű R2R DAC-ja? Nos, ez hamarosan kiderül. A Musician Audio Delphinus a gyártótól megszokott, egyszerű, de vastag szivacsal alaposan kibélelt papírdobozban érkezett. A DAC mellé egy kifejezetten igényes, teljes egészében alumíniumból készült távirányítót kapunk, valamint egy alaptápkábelt, illetve a szokásos dokumentációt. Apropó dokumentáció, a felhasználói kézikönyvet szerintem érdemes az első beüzemelésnél kész közelben tartani, mivel ezen a DAC-on nincs kijelző, csak néhány visszajelző LED, a különböző funkciók és beállítások kezelése elsőre egyáltalán nem intuitív. A beállítás közben olyan érzése van az embernek, mintha lyukkártyán programozna. Persze ez valószínűleg csak egyszeri kellemetlenség. Ha egyszer beállítottátok a DAC-ot a saját ízlésetek szerint, utána jó eséllyel nem kell majd sűrűn hozzányúlni. A Delphinus előlapjának dizájnja az elmúlt 4 évben nem sokat változott. A készülékház valamivel kompaktabb, mint a Draco esetében, de a formavilág egyértelműen ugyanaz. Az előlapon mindössze 3 nyomogombot találunk, illetve egy sor apró piros ledet, amelyek az aktuális funkciókat jelzik vissza. A ledek nagyon diszkréten derengenek át az előlapba fúrt apró nyílásokon, így még teljes sötétségben sem zavaró a fényük. A középső gombbal kapcsolhatjuk be és ki a DAC-ot, a baloldali gombbal a bemenetek között válthatunk, a jobboldali pedig a különböző beállítások elérésére szolgál. Itt állítható be például a kimeneti fázis, a digitális aluláteresztő szűrő karakterisztikája, valamint az is, hogy túlmintavételező vagy NOS módban működjön-e a DAC. Emellett a DSD lejátszásnál felcserélhető a bal és jobboldali csatorna, konfigurálható az i4ZS bemenet lábkiosztása, és ugyanebből a menüből USB-n keresztül a firmware is frissíthető. Az i4ZS bemenet lábkiosztásának a konfigurálása, illetve a DSD lejátszásnál elérhető csatornacsere azért szorul némi magyarázatra. Manapság a legtöbb gyártó HDMI csatlakozót használ az i4ZS kapcsolat megvalósítására. Az i4ZS ugyanis annyiban különbözik a SPDIF-től vagy az AS-EBU-tól, hogy itt a digitális adat és az azt időzítő órajel külön vezetékeken utazik. Ennek megvan az az előnye, hogy a DAC oldalán kisebb szerepet kap az órajel visszaállítása, ami megfelelő megvalósítás mellett csökkentheti a jittert. Az i4ZS szabványt eredetileg nem készülékek összekötésére tervezték, arra találták ki, hogy egy készüléken belül kommunikáljanak egymással a különböző digitális áramkörök. Emiatt eredetileg senki sem számolt azzal, hogy ezt a jelet egyszer majd külső kábeleken 2 külön készülék között fogják továbbítani. Ha például egy streamert szeretnétek így összekötni a Delphinusszal, akkor mindenképpen használjatok jó minőségű HDMI kábelt. Viszont nagyon fontos kiemelni, hogy bár HDMI csatlakozót és HDMI kábelt használunk, ennek semmi köze nincs a HDMI videószabványhoz. Ez kizárólag a csatlakozó fizikai kialakítását használja. Szóval semmiképpen ne dugjatok egy hagyományos HDMI videó kimenetet, például számítógépet vagy játékkonzolt a DAC i4ZS bemenetére. Sajnos arra sincs egységes szabvány, hogy a HDMI csatlakozó egyes érintkezőire pontosan melyik i4ZS jel kerüljön. Minden gyártó a saját lábkiosztását használhatja, ezért van szükség arra, hogy a Delphinusban be lehessen állítani az i4ZS konfigurációját, illetve szükség esetén DSD lejátszásnál fel lehessen cserélni a bal és jobb csatornát.
Megmondom őszintén, ezzel a beállítással szenvedtem a legtöbbet. A Delfinus kézikönyvében található egy táblázat, amely felsorolja a 8 különböző i-négyzetes konfigurációt. Miután kiderítettem a streamerem lábkiosztását, láttam is, hogy a 8-as beállításra lesz szükségem, ami viszont teljesen összezavart az volt, hogy a készülék előlapján egyáltalán nem egyértelmű, hogy melyik LED kombináció, melyik módot jelenti. Ugye az egyszeres, kétszeres és a négyszeres feliratok fölötti ledek világítanak különböző kombinációkban, én pedig ott ültem felette, és hát azon gondolkodtam, hogy most akkor ezeket össze kell adni, vagy esetleg össze kell szorozni. Végül hát minden büszkeségemet félretéve írtam egy e-mailt a forgalmazónak, hogy világosítson fel. A megfejtés egyébként nagyon egyszerű, össze kell adni a számokat. A 3 LED valójában egy 3 bites bináris számot jelenít meg, így a készülék 0-tól 7-ig számozza a módokat, a kézikönyv viszont 1-től 8-ig hivatkozik ugyanezekre a beállításokra, szóval egyszerűen a dokumentáció nincs teljesen összhangban azzal, ahogyan a DAC visszajelzi az aktuális módot. Szerintem ezt egy következő kézikönyv frissítésben érdemes lenne egyértelműbbé tenni. From the first moment I saw you, I knew I had to make you mine. A Musician Audio Delfinus hátlapjának kategóriában elvárható összes fontos be- és kimenetet megtalálhatjuk. Az analóg oldalon egy pár RCA és egy pár szimmetrikus XLR kimenet áll rendelkezésre. Digitális bemenetekből sincs hiány. Természetesen kapunk optikai és koaxiális SPDIF bemenetet, a már korábban említett i-négyzetes csatlakozót, valamint egy szimmetrikus OSEBU bemenetet is. Érdekes módon a Musician nem tért át az USB-C csatlakozóra, hanem maradt a jól bevált USB-B ajzatnál. Én bevallom őszintén, ennek kifejezetten örültem, mert a jobb minőségű USB kábeleim még mind ilyen csatlakozóval készültek, hát USB-C-ből pedig egyelőre nem sikerült hasonlóan jó minőségűeket beszereznem. Természetesen a Musiciannek is előbb-utóbb haladnia kell majd a korral. A jobb szélen egy szabványos IEC tápcsatlakozó található, vagyis a Delfinus is beépített tápegységet kapott. A DAC fedelét levéve meglehetősen tetszetős belső fogad bennünket, a készülék belsejének jelentős részét egy 60 VA-s Toray transformátor foglalja el, amiből rögtön látszik, hogy a Delfinus hagyományos, lineáris tápegységet használ. Ráadásul a trafó mérete alapján úgy tűnik, hogy a Musician itt nem spórolt az anyaggal. A puffer kondenzátorok többsége Musician felirattal érkezik, de találhattok még Elna, Nichicon és Vima alkatrészeket is, ami ebben az árkategóriában teljesen korrekt alkatrészválasztásnak számít. A DAC egyik legfontosabb alkatrésze a szíve, ez az Altera Cyclone 4 FPGA. Nagy valószínűséggel ez fogadja a digitális bemenetekről érkező adatokat, kezeli a FIFO puffert, elvégzi az órajel újragenerálását, vagyis a reclockingot, szerepet játszik a jitter csökkentésében, kezeli a digitális szűrőket túlmintavételezés esetén, valamint a NOS mód működését, a DSD adatfolyam feldolgozását és jó eséllyel még az ellenállás létrát is ez vezérli. Az órajelért 2 külön oszcillátor felel, egy 45 MHz-es és egy 49 MHz-es példány. Ezeket a 2 mintavételi frekvencia családhoz használják, vagyis a 44,1 kHz, illetve a 48 kHz alapú mintavételezésekhez. A gyártó marketing anyaga femtosekundumos oszcillátorként hivatkozik rájuk, a pontos gyártójukat sajnos nem sikerült beazonosítanom, valószínűleg valamilyen OEM megoldásról van szó. Persze valahol mindig kompromisszumot kell kötni, és könnyen lehet, hogy itt spóroltak egy kicsit, ugyanakkor attól, hogy ezekre nincs ráírva egy divatos márkanév, még egyáltalán nem biztos, hogy fényévekkel rosszabbak lennének, mondjuk, mint egy akuszilikon oszcillátor. Szerintem az egyik legfontosabb funkciója ennek a DAC-nak az előbb említett FIFO puffer. Ezt nagyon leegyszerűsítve úgy kell elképzelni, hogy a Delfinus először minden beérkező digitális adatot eltárol egy belső memóriában, majd az FPGA már ebből a memóriából kezdi feldolgozni az információkat a saját belső órajelére, újraidőzítve az egész adatfolyamat. Ennek az egyik legnagyobb előnye, hogy a DAC sokkal kevésbé függ a digitális forrás minőségétől, például egy néhány ezer forintos leharcolt Sony CD lejátszó is meglepően jól tud teljesíteni vele, mert a Delfinus nem a CD lejátszó órajelére támaszkodik. Gondoljatok csak bele, vajon hány régi lejátszóba építettek femtosekundumos oszcillátorokat. Persze
Ugyanez más digitális forrásokra is igaz. Ha például vesztek a Delfinus mellé egy Veeam Mini streamert, összekötitek egy optikai kábellel, akkor már is van egy meglepően komoly digitális frontendetek, anélkül, hogy egy vagyonba kerülne a futómű. Ha a korábban említett FPGA a rendszer szíve, akkor ez az STM32F446 VLT6 ARM mikrokontroller az agya. Ennek már nem a hangfeldolgozása feladata, hanem a teljes készülék működésének vezérlése, többek között a bekapcsolási sorrendet felügyeli, kezeli a bemenetválasztást, a ledeket, feldolgozza a távirányító jeleit, kommunikál az FPGA-val, és természetesen még jó néhány egyéb vezérlési feladatot is ellát. És hát itt van a Delfinus fő attrakciója, a diszkrét ellenállásokból felépített ellenállás létra. Bevallom őszintén, engem ennek a látványa minden alkalommal lenyűgöz. Egy ilyen áramkör megtervezése és precíz kivitelezése nagyságrendekkel összetettebb feladat, mint egyszerűen beültetni egy kész DAC chipet a nyákra. A nyomtatott áramköri lapon egyébként olyan apró részletek is feltűnnek, hogy a tervezők nagyon ügyeltek a digitális jeleket közvetítő vezetősávok hosszára is. Egy multibites architektúránál ez egyáltalán nem lényegtelen, mert ha a bitek nem pontosan egyszerre érkeznek meg az ellenállás létrához, akkor apró időzítési hibák keletkezhetnek. Ezek elsősorban a linearitást és a torzítást ronthatják, ezért egy igényes R2R DAC-nál az ilyen részletekre is odafigyelnek. Összességében a Delfinus belseje szerintem nagyon meggyőző képet mutat, ez egy átgondolt, igényesen megépített ellenállástétrás DAC, és őszintén szólva ebben az ársávban én nem nagyon találtam olyan műszaki megoldást, amiben érdemben bele lehetne kötni. I love it when you're close to me. That's where I want. A Delfinust a Gaster R26-hoz hasonlítottam, és őszintén szóval meglepett az, amit hallottam. Az R26 ugyanis az árcédulája alapján minimum egy kategóriával feljebb játszik, mint a Musician belépő szintű DAC-ja. Azt persze nem állítom, hogy holnaptól lecserélném az R26-ot a Delfinusra. Viszont a kettő közötti különbség jóval kisebb, mint amire az árkülönbség alapján számítottam. Inkább stílusbeli eltérésekről beszélhetünk, nem egyértelmű minőségbeli ugrásról. A Gaster R26 egyik legnagyobb erőssége továbbra is a térábrázolása, az általa felrajzolt színpad mélysége egészen kiváló. Ha emlékeztek a korábbi tesztemre, ebből a szempontból gyakorlatilag egy szinten volt a Denafrips Vénusszal. Rengeteg levegő, kiváló rétegződés és nagyon természetes térérzet jellemzi. A Musician Delfinus ezzel szemben egy kicsit másképp közelíti meg ugyanezt, a hangszerek kontúrjai határozottabbak, a fókusz valamivel élesebb, a színpad pedig kompaktabb. Olyan érzése van az embernek, mintha a zenészek néhány lépéssel közelebb ülnének a hallgatóhoz, emiatt a prezentáció intimebb és direktebb. Ettől még a Delfinus tere egyáltalán nem kicsi, csak egyszerűen kevésbé holografikus, mint amit az R26-tól megszoktam. A mélytartomány tekintetében a Delfinus egyértelműen feszesebb, gyorsabb és precízebb karaktert képvisel, mint a Gaster R26. Az R26 ezzel szemben testesebb basszust produkál, olyan érzés kelt, mintha mélyebbre menne, pedig hát nem valószínű, hogy objektíven valóban ez lenne a helyzet. Inkább a karaktere kelti ezt a benyomást. A középtartomány szerintem továbbra is a Musician DAC-ok egyik legnagyobb erőssége, már a Draco esetében is ezt tetszett a legjobban, és a Delfinus ezt a hagyományt szépen viszi tovább. Nagyon természetes, analóg érzetű középtartományt kapunk. A hangszerek testesek, az énekhangok nagyon hitelesek, a zongora és vonós hangszerek pedig különösen szépen szólalnak meg rajta. A Gaster R26 ehhez képest egy kicsit lazább, levegősebb és kevésbé sűrű megszólalást kínál a középtartományban. A magas hangok tekintetében viszont továbbra is az R26 áll közelebb az én ízlésemhez, rendkívül sima, bársonyos karaktere van, soha nem válik bántóvá, a magasai finoman lekerekítettek, de mindezt úgy, hogy közben a részletekből szinte semmit sem veszít. Ennek köszönhetően még a gyengébben sikerült felvételek is meglepően jól hallgathatóak rajta. A Delfinus ezzel szemben nyitottabb, direktebb karakterű DAC, olykor még az az érzésem is támad, hogy egy hajszányival több információt mutat meg, mint a Gaster, cserében viszont kevésbé romantikus a megszólalása, viszont
Egy dolgot mindenképpen ki kell emelnem, a Delphinus magas tartománya fényévekkel jobb annál, mint amit annak idején a Draco esetében hallottam. A Draco magasai számomra túlságosan visszafogottak voltak, és hiányzott belőlük az a fajta nyitottság, amit ebben az árkategóriában elvárnék. A Delphinusnál viszont ennek nyoma sincs. A magas tartomány részletező, levegős és kifejezetten élvezetes, ezért számomra egyértelműen előrelépés jelent a korábbi modellhez képest. Összességében a Musician Audio Delphinus szerintem egy kifejezetten jól sikerült DAC, úgy érzem, hogy komoly kihívója lehet a hasonló áru DAC chipekre épülő versenytársaknak, mert már viszonylag kis felárért egy valódi ellenállás létrás konstrukciót kapunk, amely nem csak műszakilag érdekesebb, hanem hangkarakterében is egyértelmű alternatívát kínál. A körülbelül $600 árat ehhez a hangminőséghez kifejezetten agresszívnak érzem, különösen úgy, hogy a Musician kínálatában már ott van a Draco 3 is, amelyet ugyan sajnos még nem volt alkalmam meghallgatni, de a specifikáció alapján már hőmérséklet kompenzált órát használ a hagyományos kvarc oszcillátorok helyett. Arra nagyon kíváncsi lennék, hogy a gyakorlatban ez mekkora előrelépés jelent. Ha valaki most szeretne belépni az audiofil R2R DAC-ok világába, akkor szerintem a Delphinus egy kiváló kiindulási pont. A Guster DR26 továbbra is közelebb áll az én ízlésemhez, főleg klasszikus zenén és jazzen, ahol a hatalmas térábrázolása és a bársonyos magasai jobban érvényesülnek. A Delphinus karaktere ezzel szemben egy kicsit direktebb, feszesebb és energikusabb. Emiatt szerintem különösen jól működik modern popzenén, rockon vagy elektronikus műfajokon. Én például a Muse új albumát, a The Wow Signalt hallgattam vele gyakorlatilag rongyosra. A lemez egyszerre tartalmaz rockos, elektronikus és klasszikus zenei elemeket, és a Delphinuson ezt az eklektikus világú albumot kifejezetten élvezetes volt hallgatni. Ha megtetszett a Musician Audio Delphinus, akkor az Aushide Audio oldalán tudjátok megrendelni, a videó leírásában található nem affiliate linken keresztül. Ha szeretnétek támogatni a munkámat, vagy egyszerűen csak tetszik a hozzáállásom, és rendszeres támogatóként csatlakoznátok a YouTube csatornámhoz, akkor a videó leírásában megtalálhatjátok a támogatáshoz szükséges linkeket. Ezeken felül nyomjatok egy lájkot, vagy egy dislike-ot, iratkozzatok fel, ha ezt még nem tettétek meg, és kommenteljetek is a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videót, nem sokára újra jelentkezem. Promise you for sure, girl, my love is always yours. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours.